Sziasztok! Tudom, még korai erről beszélni, ismerve a Polyphony által képviselt minőség miatti hosszú fejlesztési időket, amely miatt valószínűleg PS6-ra kapunk majd Gran Turismo 8-at, de van pár ötletem, így gondoltam összeírok egy listát azokról az összetevőkről, amiket szívesen látnék egy új Gran Turismo-ban. Újra gondolt büntetési rendszer. Ha rendszeresen versenyzel sportmódban, gondolom találkoztál már jó pár olyan esettel, amikor jogtalanul kaptad te a büntetést a versenytársad helyett, aki kilökött. Rendszeresen előforduló fenomén, és nagyon bosszantó tud lenni, amikor kilöknek, és te azért kapsz büntetést, mert emiatt a falnak csapódsz. Az ellenfeled pedig, mint aki jól végezte dolgát, ellovagol a naplementébe. Sportmód változatosság. A fejlesztők sajnos nem használják ki a játékban rejlő potenciált. Ugyanazok a sémák, és ugyanaz a pár pálya ismétlődik hétről hétre ugyanazokkal a szabályokkal. Megoldás lehetne, ha nem csak 3 déli rész lenne, hanem 4 vagy 5. Esetleg, ha a C versenyre lenne 2-3 alternatíva, eltérő gumiszabályokkal, váltakozó időjárással, ahol számít az üzemanyag fogyása is. Sophie AI teljes implementálása. Szerintem az alap AI-hoz képest ez egy nagyon jól működő és jól skálázható mesterséges intelligencia, és a következő részben már teljes mértékben kiválthatná az eddigit. Most azok a versenyek, ahol nem Sophie ellen versenyzel, csak time trial futamnak tűnnek, ahol autókat is kerülgetsz. Roulette-ticketek újragondolása. Igaz, hogy ez a funkció ki van bővítve az előző részekhez képest, már nem csak autókat, hanem pénzt, alkatrészeket és meghívókat is pörgethetünk, de sokszor úgy érződik, hogy a legkisebb pénzösszegnél áll meg a kerék. Szerintem a kis pénzösszegeket ki lehetne venni innen, és mondjuk 50 000 kredit lenne a minimum, amit kipörgethetsz. Főleg ilyen autóárak mellett. Amit még itt megemlítenék, azok a márka meghívások. Véleményem szerint ezekre egyáltalán nincs szükség. Csak feleslegesen megnehezíti az autók összegyűjtését. Persze, tudom, hogy azért van így, hogy a türelmetlenebbek valódi pénzköltésével vegyék meg az így lezárt autókat, de ez akkor is egy teljesen felesleges funkció. Kamerabeállítások. Igaz, hogy az esetek 90%-ában ebből a motorháztetőt néző kamerából versenyzem, de olykor átmegyek belső kamerába, vagy külső kamerába, ha úgy tartja kedvem. A belső kamera a legtöbb autónál nagyon szép és nagyon jó, de vannak esetek, amikor kanyarokban a sofőr keze kitakarja az utat. Tudom, VR-ban ki tudsz látni rendesen. Nincs VR-om, jelenleg ez nem opció számomra, ezért hoztam fel ezt is. A külső kamera pedig minimálisan álligatható, de még mindig túl statikus és nem ad jó sebességérzetet. Jót tenne neki egy kis finom hangolás, hogy ezeket orvosolják. Jobb balansz sportmódban. Igazából nem tudom, mi erről a többség véleménye, de nem szeretem azt, amikor egy-egy déli résznél vannak meta autók. Sőt, inkább azzal van baj, amikor csak egy ilyen autó van, és konkrétan hiába mész mással, esélytelen, hogy nyerni tudj. Van a játékban jelenleg is egy BOP rendszer, de ennek ellenére is ez egy visszatérő dolog. Jobb lenne, ha szabadabban tudnánk olyan autót választani, amivel menni szeretnénk, és továbbra is esélyünk lenne győzni. Pályák. Ezt a pontot utólag vettem fel a listára, nem akarom, hogy egy nosztalgia után sírásnak hangozzon, de nagyon jó lenne megkapni az összes nagy klasszikus pályát, amik a sorozat kezdete óta benne voltak a játékban. Nagyon örültem, hogy a GT7-be visszatért a Trial Mountain, vagy legutóbb Grand Valley, de rengeteg pálya van még, amit vissza kéne hozniuk. Ezek azok a dolgok, amikben szerintem fejlődhetne a Gran Turismo a jövőt tekintve, persze lehetne még sorolni, de szerintem ezek a fő irányok. Írjátok le a kommentekben, hogy szerintetek minek kellene mindenképp változni a Gran Turismo következő részére. Köszönöm, hogy megnéztétek. Sziasztok!